Na, sziasztok, akkor folytassuk onnan, ahol abba hagytuk legutóbb. Az első ügyet, a Sherlock Holmes, mert itt is külön vannak az ügyek. De nézzük meg, hogy folytatódik. Elmentünk most Lord Marshhoz. Megtudni, hogy Georgeról mi történt. Vagy hogy tud-e róla valamit. Holmes, about Caitlin. Yes? És az volt nekem fura, Don't you think it's time hogy Sherlocknak nem volt lánya. to tell her what, Watson? Well, about her father. Never. Absolutely never. Do you hear me? Holmes, you were responsible for the death of her father. Oh. You owe her the truth. She is old enough now. I would lose her. Can't you see that? She must never know, Watson. Is that clear? It won't and can't happen. Tehát nem akar, tehát nem ő az apja, csak ezek szerint befogadta, és hogy ő felelős az apjának a haláláért. Ja, közben visszacseréltem az eredeti ruházatot. Come in, please. Ez érdekes is, hogy nem tudhatja meg bármennyire is idős, legalábbis Watson rá akarta volna beszélni, hogy mondja el. Good day, gentlemen. Welcome to my home. How may I help you? Good day to you, Lord Marsh. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. Na, akkor csináljuk meg a profilt, ahogy előzőekben is csináltuk. Vörös sáj, vagy red eye. Nem néz ki jól, nem az, hogy keveset alszik. Nézzük. Ó, gyűrű. Gondolom ez a családnak a pecsétgyűrűje. Okróc. Beteg. Ó, igen, és fájdalomcsillapító. Nagyon erős fájdalomcsillapító. És ez mi? Feljegyzés. Biztos, hogy nem süti recept. Lord Marsh person. Igen. His temperature is higher than... Ó. Tehát az egészségi állapotát érzte fel, akkor ez... Aha, vadászklubnak a tagja. Stetoszkóp, tehát ő lehet az orvosa. Oké, megvan a két emberről a profil. Ugye? Igen. Ruben Fisher, fiatal orvos, 25 éves. He already confident. Már szakképzett orvos. Rendkívül tanult, modoros és a vadászklubnak a tagja. Ez árulkodik a zöldözéke is, és hogy Lord Marshnak az asszisztense. Lord Marsh pedig egy nagyon gazdag ember, aki elismert magasabb körökbe. Ez a drága ruhák, illetve az értékes aranygyűrű tanúskodik, gondolom én. He dedicated his life. Arra szentelte az életét, hogy segítsen a szegény embereknek, de beteg és betakarózik. Hát jóformán, hogy pokróca van ráterítve. És elég meleg van ebben a szobában. Bizonyíték a... Ó, igen. Jó. Akkor... I hope we're not disturbing you. You are with your physician? Yes, this is Dr. Ruben Fisher. But no, please, I'm intrigued by your visit, Mr. Holmes. I'm glad to hear it. The last thing I'd wish is to upset the patient. Yeah. Lord Marsh, can I just say that I admire all of your efforts in assisting the poor of London? Yes, it is a war that we must fight on our streets and now too from my home. You must surely have noticed those bags full of items, clothing and books for the unfortunate. That is inspirational. At my own humble level, I too try my best to support those in need. I thought perhaps that I could be of some assistance. I don't see why not.
I already have the valuable assistance of Dr. Fisher, who happens to be my personal physician. Tehát, hogy felajánlottuk neki a segítségünket. Dr. Fisher. Your face seems familiar to me, Doctor. Oddly, I'm associating it with Whitechapel? Well done. You are right. I do occasionally frequent a few hostelries over there, would you believe it? Not that I am a drinker. But there, dressed as a working man, I can approach the other fellows to see if they might be interested in a special job. A special job? Tehát May I ask what áruhába. you're referring to? Certainly. Since Lord Marsh began his special education program in 1889, he foresaw that such people would need an occupation of some kind. And so, with or without education, we propose these opportunities to work with Lord Marsh. It offers the less fortunate a chance to help make London a better place. That's remarkable. Yes, indeed. In order to truly see, one requires vision, yes? But also insight. And Lord Marsh has believed this since he was a child. Oh, Dr. Fisher makes it all sound so romantic. Let's close this topic. Kicsit nyallerkedett. Még nem kellett volna, hogy igazából ez olyan lehetőség, ez a speciális munka, ami a nem igazán tanult embereknek is ad lehetőséget. Forgive me, Lord Marsh. You're looking very pale. Might I offer Dr. Watson's assistance? That is kind of you. But I feel confident that I can provide Lord Marsh with the care that he requires. How long have you been like this, my lord? I'm fine, Dr. Watson. Don't fuss. It's only influenza. I'll be better in a few days. I can feel it already. Aha. Biztos, hogy jól lehetsz, hogyha erős fájdalomcsillapítókat In that kell case, most why are is you taking szedned. such powerful painkillers? Excuse me, what do you mean? Mr. Holmes is referring to the pills on your table. I'm sorry, but that's a medical confidentiality. Aha. Jó. Akkor nézzünk körbe. Ez mi? High Street. A provision dealing with the paupers of Whitechapel. Paupers of Whitechapel. Ez hová? Lord Marsh Kórház. even helps hospitals. Kórházakba is küld. Na nézzük. Mi nézzünk körbe. I've never seen so many provisions for the poor, and certainly not. It appears that Lord Marsh spent a great deal of his money on aiding the poor. Sok pénzt költ arra, hogy segítsen a szegényeknek. Humanitarian aid for an orphanage. Humanitárius segély az árváknak. Aid the paupers of Lambeth Workhouse. It's extremely honourable to devote one's whole bags full of food. Kajával. Megyünk asztal. Na nézzük. Last year, 3 orphans were put through medical college. Aha, tehát 3 árva is bekerült a orvosi. Thanks to Lord Marsh and his special education program, a great many poor people. És egy második lehetőséget is kapnak az ilyen emberek. Tehát a szegény emberek. Azt mondja, úgy van valami. Na várjál, előtte ezt a képet nézzük már meg. Lord Marsh hunting with his friends. Barátaival. My dear comrades, Lord Collins and Lord Harrington. If it wasn't for this god-forsaken English malady, I'd be with those rapscallions right now. All in due time, my lord. Aha. Ki gondolta volna, hogy a gazdagok vagy a gazdag emberek együtt járnak vadászni, mi? Na de nézzük már meg. Ez micsoda. Azt mondja, kedves Lord Marsh, here is the listed selected principalist for spare. Itt vannak a megfelelő jelöltek a programra, ami októberben indul. It took be very promising event. Nagyon ígéretesnek tűnő esemény ez. És azt mondja, hogy itt most kellene találnunk egy ismerős nevet.
És szerintem meg is van. Hát nem őt találtuk a közési... Aha, igen. It was on a missing persons poster. Milyen érdekes. I can't quite work it out. Do you have any idea as to the number of people who might owe you their lives? Oh, don't embarrass me, Mr. Holmes. But indeed, these people Nem have become tudja like a számon family tartani. to me. That would be a fairly large family, I imagine. Ezt a sok embert. Yes, the programban list would be szerepel. longer than any of your short stories. As for how large, well, Fisher is the one who keeps record. Might we take a glance at the list? I regret that isn't I think. possible. It is confidential. I stand firm upon that point, Mr. Holmes. I quite understand. Titkos. We'll most certainly send a donation towards your educational program. I shall take my leave then. I thank you both and I wish you all the very best, gentlemen. Likewise, Mr. Holmes. Ó, csak nem. De... Tehát ez... És Ó, egyből meg is találtuk a nyomokat. Azt mondja, hogy kapcsolatban volt-e George Hurst és a speciális munka és Lord Marshnak a programja valamilyen szinten kapcsolódnak, vagy nem kapcsolódnak, mert nem említette. Szerintem kapcsolódik. Egyelőre azt mondom. De... Na várjál. Tehát más nem tudunk vele beszélni? Azt mondja, hogy dialógus. Azt mondja, we found a special edition. Aha, tehát lehet, hogy említette Tomnak az apja, hogy van ilyen program. Akkor menjünk hozzájuk. Még nincsen elég nyom igazából, hogy levonjunk következtetéseket. De érdekes. Csak azon a listán nem szerepelt az apja. Úgyhogy ezért olyan fura nekem. És megérkeztünk. Menjünk be Tomhoz. Ha csak nem tettek... Ó, de itt van. Várjunk, az milyen doboz? Szia! Mr. Holmes, do you have any news about my father? Tom, not so fast. I wanted to ask you if you remember your father mentioning anything about a special education program. An education program? No, he only talked about a special job. What's this box, Tom? Oh yeah, I just found it, Mr. Holmes. It was ever so well hidden. I've no idea why. Well done, my boy. It could prove very helpful. Aha. Tehát ezt tényleg nem láttuk, ezt a dobozt. Legutóbb. De nézzük, mi van itt. This oil can also be used on weapons. Ó, ezt az olajat használják fegyverekhez is. Ez mi? Kitisztítani egy puskát ezzel. Érdekes. Van egy kulcs. Van itt még valami? Nem. De mi ez? Wolfjack. Looks like a military badge. Ó, katonai kitűző. Tom, does your father own a rifle? A rifle? No. If he had, he would have shown it me. Tehát nem tud semmilyen puskáról. I need to find this rifle. Tehát meg kell keresnünk a... Álljunk. Vödör. Tiklik. Ó, olajos vödör. Igen. Ó. Álljunk, ezt kapcsoljuk ki, ezt a nézetet. És... This scrap of cloth was used to oil a firearm. Ó. Tom, does your father have any other property? No.
At least I don't think so. I have to take Toby. He'll take a sniff of the oil, and we'll find that rifle. Toby. Ó, nem mondod komolyan. Na jó, akkor tényleg menjünk. Mert ezek szerint most elhozzuk Tobit. Nagy-Britannia. Find where George has. Tehát a kutyát elhozzuk, hogy nyomot keressen. Legalábbis az olajnak a szagát, hogy tudja követni. De ez érdekes viszont, hogy fegyvertakarító eszközök is voltak nála. És hogy olyan, mintha nemrég tisztított volna fegyvereket. Azt mondja, hogy... Ó! Az archívumba utána kellene nézni ennek a kitűzőnek. Jó. Akkor azt is ejtsük meg. Wolfjack. Kitüntetések és medálok. Ó, és meg is van. Wolfjack. Félig, farkasfélig, hát üregi nyúl. It was used the lovat scouts. Lovati felderítők. Neki ez volt a neve. Formerly. És belőlük lettek később a brit hadsereg első mesterlövész egysége. Wow! Wow! Jó. Akkor ez valahogy még kapcsolódik. Nézzük csak meg. Nem. Nem. Akkor ez nem az a nyom, ami kapcsolható ezekhez. Szia, Toby! Come on, Toby. It's time for you to earn your keep. Izgatott vagy mi? Gyere, gyere. I prefer to visit Lord Marsh. I'm worried about the condition of his health. Aha. Tehát, hogy aggódik a Lordért. De először Tobit elvisszük. Nem tudom, nekem valamiért tetszik ez, hogy a töltőképernyő így van megoldva. Tehát nem az, hogy bevágnak egy képet, és akkor tippek, és akkor leírja, hogy ez, meg ez. És hasonló. Na, Toby. Ha jól sejtem, akkor ebbe a részbe is lehet őt irányítani. Search, Toby, search. De király. Menjél. Hogy tipek, de kemény. Na. Tűrűrűrű. A lépcsőn gondolom. Tök jól mutatják ebbe is a szavakat. Milyen zene megy alatta. Na. Erre. Még erre. Menjünk. Ide. Nem tudom, hogy jól tippelek el. Ez három felé ágazott, miközben így erre jöttem. De talán... Ígéretesnek tűnik a hely. Ó, milyen zene ez. És beleillik az
Ó, hogy ez a... Igen. Mi ez? People use this cellar for storage. Aha. Itt raktároznak dolgokat. Nothing that could interest me. Semmi, ami érdekelhetne minket. Ez mi? Pile of rubbish. Aha. Értéktelen vacak. Just some old things. Régi holmik. Szobát keresünk akkor. It's not here. Nem. Álljunk. Mindegyiket megnézem. Ordinary storage. Semmi. Ez. Old things. Megkeresse az. Várjátok, ez. Just rubbish. Ó, hogy az a... Ho. Ez az. Tom's photograph. Let's try to get inside. Jó. Akkor... kell nekünk az egyes kulcs. Igen. És nyújtjuk. Haha. Ez könnyen ment. Na. Akkor viszont innen fogom folytatni. Mindjárt. A következő videóba. És megtudjuk, hogy George itt mit csinált. Na, mindjárt visszajövök.